havazás Kőszegnél. Jó reggelt mindenkinek, 7 óra van, irány a reptér. Zsolti a mi sofőrünk. És itt vagyok én. Kezdődik. Sziasztok, megérkeztünk. 3-szorai. De nem mondjuk ki, hogy hova. Az a lényeg, hogy szép napos sétálás a helyre. És egyébként tök jó, mert megtaláltuk rögtön a buszt, a Sastre, mutatom. Igen, itt vagyunk, és egyébként a Guancsok földjén vagyunk. Aki innen tudja, az már tudja, hogy hol vagyunk, és innen fogunk körbe menni mindenfelé. Sziasztok, majd még jelentkezem. Jó reggelt, sziasztok mindenkinek! Első nap a motorozással, itt vagyunk Los Cristianos, ezt nem fogom megjegyezni most már, szerintem úgy maradunk. És indulunk a motorokért, most vesszük át. Éppen azt mondtam a Zsoltinak, hogy végre helyreállt a rend, én vagyok a kisebb motorral. Mutatom a motorokat, mert most vettük át. Ez a Zsolti egy F800 GS, jó állapotban van, egyébként szép. És ez az enyém. Természetesen egy Honda 500X, egy picike, kezes, pont jó lesz ide. Aztán most már tényleg ready steady go van, majd még jelentkezem. Sziasztok! Az 1121 kilátópont közül, amit meg fogunk nézni, ez az első. Los Cristianos, nem fogom tudni megjegyezni, mindegy. Los Cristianos fölött, és ilyen a flóra és fauna, az ott a kilátás, és az óceán. A szigetnek ez a része elég kietlen és száraz, aztán majd a másik oldalon más lesz a látvány. Ott látszik a Teide csúcsa. A Teide az egy 100 000 éves vulkán, és úgy alakult ki, hogy egy ős vulkán volt itt, egy ős óriás vulkán volt itt millió évvel ezelőtt, és ez szétrobbant, annak a kráterében vagyunk most éppen, és a Teide kb. 100 000 évvel ezelőtt jött létre, úgyhogy a láva a szétrobbant előző vulkán fortyogó lávája, ami mindig feljött és feltört, alakította ki ezt a kúpot, ami a mostani Teidének a csúcsa. És itt a körbenézünk, akkor látni a régi láva folyamnak a maradványait, és a különböző rétegeket. Itt is jól látszik a különböző csikozott rétegek a lávában, ahogy egymás után évmilliók alatt kialakultak ezek a képződmények. Itt érdekes, egy szubklíma van, mert ahogy kisüt a nap, nagyon meleg lesz. Jövünk fel a hegyre, és a hegyen fölfele hűvös, tehát egészen lemegy 9 fokig,
de itt bent a kráterben akár 20-22 fok is lehet. Ott vannak a felvonók is, az innen lehet, hogy nem látszik, de oda megyünk föl körülbelül, és onnan lehet gyalog tovább menni, de mi nem megyünk tovább. Még szerintem felvonónk sincs, nem lefoglalva. Még nem tudjuk, hogy melyik nap megyünk, és nem tudjuk, hogy mikor. Úgyhogy egyelőre még képlékeny, hogy oda mikor fogunk fölmenni. Az út viszony nagyon jó, tehát az aszfalt az tökéletes, a kanyarok tökéletesek. Megint sikerült a szokásomhoz híven megállni a kanyarba, de azért ott, mert ez a fa itt, ez egy 1000 éves és sárkányfa a neve, állítólag 1000 éves, valóságban nem biztos, hogy 1000 éves. Onnan jött le a láva, és itt folyt végig 1909-ben, amikor utoljára kitört a tejde, és érte el az óceánt. Itt vagyunk Guarancsi, vagy Garancsi, nem tudom pontosan, hogy kell kiejteni, és ezt a városkát semmisítette meg teljesen az utolsó tejde kitörés. Jól látható, hogy Cruz de Hildán vagyunk, és ez a kilátás. Maszkában vagyunk, és kalózoknak ez volt az egyik tanyája, és berejtették a sziklákba a kirabolt, elrabolt kincseket. Ott látunk ilyen lyukokat a sziklába. De az volt a lényeg, hogy ne lehessen elérhető a kincs. Az, hogy oda még egyszer hogy mászik fel, az már más kérdés. De megpróbálták minél jobban olyan helyre eltenni a kincseket, ahol nem lehet elérni. Siempre quiero volver, es lo que entiende esa niña, que siempre quiero volver.